Top 5 legszárazabb testépítő. Ezek a testépítők emberfeletti szárazsággal bírtak. Frank Zane elsők között volt, aki a legszárazabb formát hozta a testépítés világában, még Arnit is elverte 1968-ban. Rich Gaspari első olyan testépítő volt, akinek a farizma keresztszálkás volt, ezzel ő is feljebb tette a mércét a testépítés világában. Alessandro Gali egyik legszárazabb testépítő volt brutális kondícióval, brutális színpadi képei is vannak. Helmut Strabel egyik legalacsonyabb testzsír százalékkal rendelkezik, kb. 0%-kal, jó, nyilván nem, de szerintem a 3% felett az sincs. Fitness modell a faszi, és az a durva, hogy ezt a szárazságot tartani is tudja egész évben. És az utolsó Andreas Münzer egyik legismertebb IFBB Pro testépítő volt. 1996-ban a halálát a vízhajtók okozták, amik ezért a száraz formáért voltak felelősek. Egy esztetikusabb forma elérhető szteroidok és mindenféle vízhajtó nélkül. Ha szeretnéd a segítségemet, elérhetőségemet itt találod.